Amikor kezdtem beszélni, már énekeltem. Édesanyám mesélte, hogy az utcán rám kellett szóljon, mert ott is dalra fakadtam. Később majd az óvodában, iskolában, munkahelyen is énekeltem. Vallotta magáról Cseh Judit, az erdélyi magyar nóta egyik meghatározó egyénisége. A 60-as években többféle fesztiválon, versenyen részt vett, díjakat nyert, majd így került a Marosvásárhelyi Rádióhoz. Sokan innen ismerik, Bakelit lemezeiről és nótaestjeiről. Cseh Judit sokat tett azért, hogy a magyar dal és nóta fennmaradjon, és ebben támogatta őt Kacsó Ildikó, a Marosvásárhelyi Rádió nyugalmazott műsorvezetője is, aki éveken keresztül együtt dolgozott az énekesnővel, majd utána emlékműsorok révén gondozta emlékét és hagyatékát. Vendégünk ma Kacsó Ildikó, akivel megpróbáljuk mi is feleleveníteni Cseh Judit munkásságát, annál is inkább, mert nem sokára a fiatal művészek egy gála műsorral adóznak az énekesnő emlékének. Szeretettel köszöntjük. Üdvözöljük Ildikó nénit. Én is szeretettel köszöntöm nézőinket, hallgatóinkat, és örvendek, hogy újból együtt lehetek itt nálatok. Arra lennénk kíváncsiak elsősorban, hogy mikor és hogyan találkozott először Cseh Judittal. Milyen volt ez az első találkozás, hogyha esetleg így visszatetszik emlékezni? Kellemes, szép emlékhez fűződik. 2000 nyarán elhatározta a Vásárhelyi Rádió és a Marosvásárhelyi Polgármesteri Hivatal, hogy egy nótaműsort rendeznek a Marosvásárhelyi Napok keretén belül. Az akkor még nagyon friss volt ez a rendezvény, és akkor találkoztam legelőször így, hogy Jutkával együtt műsort szerveztünk, rendeztünk. A Teleki Téka udvarán volt. Nagyon szép, kellemes meglepetés volt mindannyiunk részére. Azt gondoltuk, hogy egy páran leszünk csak, és nem volt elég a Teleki Téka udvara. És mindenki, a nagy taps buzdított majd rá, hogy a következő években mind többször-többször találkozunk a közönségünkkel. Ildikó néni, miben segítette Cseh Juditnak a munkásságát a rádión keresztül is? Cseh Judittal találkozni, beszélgetni, az egy olyan, egy megtiszteltetés volt számunkra. Mindenki örvendett, ha Cseh Judit bejött a Marosvásárhelyi Rádióhoz, ha beszélgettünk, ha szép, kellemes emlékeket osztottunk meg, vagy osztott meg ő velünk. Nem tudom, hogy segítettem volna én, de hogy ő nagyon, de nagyon kellemes volt, ahogy észrevettem, hogy nagyon ragaszkodik hozzám. És többször felhívott telefonon, többször elhívott magához, aztán a beszélgetések, a rádiós interjúk, és persze az a megtiszteltetés, mikor képzeljétek el, hogy engem megkért Cseh Judit, hogy állítsam össze az emlékműsorok, Madaras Gábor emlékműsorokról beszélek, az emlékműsorok nótacsokrait, amit ő énekeljen. És elfogadja tőlem, hogy igen, tedd műsorodban, légy szíves, a Tudod mi a bánat, nagyon rég nem hallottuk tőled ezt a nótát. Vagy mesélhetnék, hogy milyen kedves volt, hogy figyelembe vette, hogy megkértük, hogy Jutka, légy szíves most ezt egy picit vidámabban. Persze, fiatalok vagytok, ugye fiatal volt a prímásunk, Jakab Attila. Hát én úgy hiszem, hogy mindenkinek könnyes volt a szeme, mikor az első műsort is készítettük, és hogy együtt voltunk, és majd több mint 10 éven keresztül együtt voltunk ott ezeken az emlékműsorokon. Igen, azt akkor már megtudtuk, hogy nagyon szoros kapcsolatot ápolt ön Cseh Judittal. Arra lennénk kíváncsiak, hogy milyen volt Cseh Judit személyisége amúgy. Ő, mint ember akár előadóművész mellett, az előadóművész énje mellett milyen tulajdonságokkal bírt? Ő nagyon szerény volt. Egy szerény, alázatos, angyali lény, hogy így mondjam. Hát ti fiatalok vagytok, nem értétek meg a 60-as, 70-es éveket, amikor ők még koncerteztek. És bizony Rózsa Béla zenekarával, akkor még Rózsa Béla zenekarával elmentek kiszállásra. És Nagy József színművészt idézzem, bizony Madaras Gábor és Cseh Judit nem tudta, hogy aznap a vacsorát a családja körében fogja elfogyasztani, vagy hol. Úgyhogy ennyire. De ők vitték a magyar népdalt, magyar nótát, a magyar dal üzenetét estéről estére, falvainkba, városainkba. Nem mindig volt kultúrpalota színpad. Nem kell úgy gondoljuk, hogy jaj, de szép.
Nem. A pici, kicsiny színpadokon, de ott volt a közönség őszinte szeretete, őszinte tapsa, és ez mindent kárpótolt nekik. Valamelyest akkor már válaszolt is Ildikó néni a következő kérdésre. Sokan az erdélyi nóta nagyasszonyaként emlegetik a mai napon. Gondolom akkor joggal. Mit hagyott ő az utókorra? 1999-ben elkezdtem jegyzetelni, gyűjtögetni a marosvásárhelyi erdélyi énekesek, zenészek életrajzát, és már akkor úgy jegyeztem fel, hogy az erdélyi magyar nóták nagyasszonya Cseh Judit. Azok a felvételek, amik visszajöttek a Marosvásárhelyi Rádió szalagtárába 90-ben a zsilávai börtönből, mert ugye oda voltak bezárva ezek a gyönyörű szép hangok, és leltároztuk őket, visszajöttek a felvételek, visszajöttek a szallagok, és ha megfigyeljük a Bakelit lemezek műsorfüzetén, hátán is mindenhol feltüntetik, hogy a felvételek a Marosvásárhelyi Rádió stúdiójában készültek, zeneszerkesztő Borbé Zoltán. Hát ez megtisztelő számunkra, hogy Marosvásárhely őrzi Cseh Juditnak a több mint akkor a 200 felvételét, most már beszélhetünk 300-ról is, mert említettem, hogy több mint 10 Madaras Gábor emlékműsoron részt vett, és gyönyörű nótacsokorral ajándékozta meg a Marosvásárhelyi Rádió szallagtárát. Milyen dalokat vagy népdalokat szeretett amúgy ő énekelni? Nótákat. Volt-e kedvence Cseh Juditnak? A népdalokat nagyon szerette, a magyar nótákat pedig a gondviselőstől ajándékba kapta. És nagyon szépek azok a levelek, amiket az évek során elolvastam a magyarországi zeneszerzőktől, hogy milyen megtiszteltetés volt számukra, hogy egy-egy szerzeményt elküldhettek Cseh Juditnak, de hát Cseh Judit ugye válogatott a javából, és nagyon szépek a Balázs Árpád nóták, amiket átvett, vagy Leszler József, Szántó, szóval, és persze a Dankó nótákat se hagyjuk ki, azok is a kedvencei voltak. És most március 13-án újraadoznak az emlékének, ugyebár a Kultúrpalotában. Ez talán annak is a hagyománya, amelyet Ildikó néni évekkel ezelőtt a halála után is elindított a rádióban és a palotában, a Kultúrpalotában. Milyen lesz idén most ez a műsor? Fiatalosan, hiszen Butó Árpád fogja ezúttal vezetni. Én nagyon örvendek, hogy fiatalok, Jutka nagyon szerette a fiatalokat, nagyon, de nagyon sokat dolgozott is azért, hogy a fiatalok meg színpadon maradjanak, nem azt mondom, mindenki, a tehetségesebbje. Úgyhogy ott van Kádár Barna Zsolt, Cseh Judit tanítvány, Butó Árpád Attila, Cseh Judit tanítvány. Ildikó néni a teljes Cseh Judit hanganyagnak, felvételeknek a birtokosa, őrzője is egyben. Mi lesz ezeknek a felvételeknek a sorsa? És itt különben a Bakelit lemezeket is láthatunk, illetve mutatom is ezt a fényképet Cseh Juditról, egy fiatalkori fénykép. Igen, ugye? Ez az egyik Bakelit lemezének a lemezborítója. Megtiszteltetés számomra, hogy Cseh Judit törvényesen átadta nekem a művészeti hagyatékát, és hogy én kell rá vigyázzak. Szép ez a hagyaték. Ugye én jó kezekre hagytam a Marosvásárhelyi Rádiónál a felvételeket. Butó Árpád Attila vette át tőlem a szólanóta műsort. Úgy hiszem, hogy és hallgatom is a műsorokat, a közönség nem felejtette el Cseh Juditot. Az nem azért volt, mert én szerkesztettem a szólanóta rovatot, vagy a Kívánság muzsikánál voltam. Nem, a közönség nagyon szeret és tiszteli, és nem csak ezek a tévéstúdiók vagy rádióstúdiók, mert marosvásárhelyek, hanem a kolozsvári és a bukaresti stúdió is többször átveszi, és ott van a gyönyörű hagyaték az Elektrekord hanglemez kiadónál, és ők is megkérdezték, hogy beleegyezek-e, hogy lemezt adjanak ki belőle. Végezetül azt kérdeznénk Ildikó nénitől, ha bár lehet, hogy már egyértelmű a válasz, de mégis azért feltesszük, hogy fog emlékezni az utókor, illetve a következő generáció Cseh Juditra. Hogyan fog az ő emléke
munkássága élni a továbbiakban? Én úgy hiszem, hogy ha egy olyan szerkesztő kezébe, vagy egy olyan szerkesztőség kezébe, mint amit hagytam a Marosvásárhelyi Rádiónál, jutott ez a csodálatos, szép hagyaték, úgy, ahogy kaptam én 90-be, és 28 évet vigyáztam rá, úgy fog valaki ugye a következőkbe is vigyázni rá, mert ugye elhozza a szalagtárból azt a szalagot, vagy most már nem, ott meghallgatja a CD-t, mert hát ott vannak a CD-szekrények a folyosókon, a szerkesztőségekben, és azt mondja, hogy jaj, hát ezt nem lehet, itt nincs egy hamis hang. Köszönjük szépen Ildikó nének, hogy itt volt velünk, és hogy együtt emlékezhettünk Cseh Juditra is ezáltal. Én is köszönöm, és sok sikert kívánok nektek a következőkben is. Köszönjük, és akkor nem maradt más hátra, mint meghallgatni egy szép Cseh Judit dalt is. Köszönjük szépen. Köszönjük. Csillaghullás éjszakája, a mindenség miért nem borult gyász? Miért nem könnyes az ég arca, ha egy csillag lehullását látja? Miért csak az érző ember síratja meg messzire tűnt elveszített társa? Ha egy élő fának letörik a gyönge bimbos át, hulló csillag lett belőled, hervadozó, mint egy letörlósa. Örömtelen lett az arcod, eltűnt még a mosolygás is róla. A sors pedig engem vert meg, én nem alszom, én kesergem sötét éjszakán. Megsíratlak mindig, mikor egy-egy csillag lehullását látom. A sors pedig engem vert meg, én nem alszom, én kesergek sötét éjszakát. Mindig, mikor egy-egy csillag lehullását tudják bánatimat, ócsárolnak szintam, mert nem látják könnyeimet, kőszívűnek hívnak. Nincsen kőből az én szívem, nem is vagyok léha. Csak titokban, visszafolytva némán haltam. Elsírom a
könnyeimet néha. Vannak, akik hús panasszal kísérik a könnyet. Hely, ezeknek a bánatot elviselni könnyen. Elfelejtik s reménykedve, új álmokat szűne. Engem sírni sosem látnak, nem tudják, hogy jobban fájnak. Ha befele titkon húlunk őnyel, elfelejtik s reménykedve, új álmokat szűne. Engem sírni sosem látnak, nem tudják, hogy jobban fáj. Befele titkon hullok.